ez jelen pillanatban ez nem éri el a normál értékhatárt, sőt még az... Ne kertelj, mondjad, Timi. Mondjad, nyugodtan mondhatod, most már tök mindegy, már levert a víz. Na mondjad. Sajnos az eredmény, ez majdnem egyenlő a nullával. Ne szórakozzál. Úgyhogy ki kell derítenünk, hogy ennek mi lehet az oka. De hát nekem van már gyerekem, mindig is jók voltak az eredményeim. Jó, mondjuk spermavizsgálatra soha nem kellett jönnöm. Most vagyok 40 éves. De mi lehet az oka? Stresszes életet élsz? Hogy vagyok stresszes? A stresszel az, aki kitalálta ezt az egészet. De most nem stresszel. Semmilyen gyógyszert nem szed? Sem, már mondtam, nem vagyok gyógyszerfüggő. Milyen gyógyszert kéne szednem? Aspirin Protecten kívül nem szedek semmit, az vérhigító. Ugye az nekem kell a cucimucik miatt. Az, hogy kaptam egy nagy nullát, hogy a sperma számom az egyenlő a nullával, vagy úgymond a termékenység egyenlő a nullával, ez engem abszolút sokkolt. Egyéb testépítőszerek? Az persze, az, ne azt kérdezz, hogy mit szúrok, hanem hogy mit nem. Vagy szúrtam. Az persze, időszak. Mióta szúrod? 30 éves koromban volt az első verseny, minden évben egyszer mondjuk. Már hogy egy hosszabb ideig, egy felkészülésem, egy bekészülésem. És azzal tisztában vagy, hogy ezek a szerek, azok károsítják a spermiumoknak a mennyiségét, számát, minőségét. Ugye minden spermavizsgálat... Ízzadok, Timi, mondd, de hogy komolyan, tehát ki készítesz? Hogy fog hazamenni? Mondd meg ezt te a mazsinak. Nem, én vagyok a férje, úgyhogy ezt neked kell elmondani. De hogy mondjam ezt el? Hát így, hogy menjél haszni. De várjátok, tehát oké, 40 évesek, mennyire nagy a baj? Tehát vissza lehet ezt állítani? Addig nem tudok semmi biztosat mondani, amíg nem indulunk el egy kivizsgálási folyamaton. De nem azt mondom, tehát ne legyél orvos, ne biztosat mondjál, vagy gyakorlatot. Hogy a gyakorlatban ez szokott sikerülni, hiszen millió egy, én már nem vagyok testépítő. Körülbelül fél éve nem is szúrtam semmit. Tehát valószínű, hogy ez annak az eredménye, 8-10 évig minden évben csináltam egy kúrát, amit persze azért, mert versenyeztem, hiszen a strandra nem készülök be. Hogyha én ennyire büszkén és tele önbizalommal gondolom, hogy én mennyire jó vagyok, akkor hány férfitársam van ugyanígy, akik otthon ülnek a kanapén, és azt gondolják, hogy rajtuk nem múlik semmi köze, pedig igenis rajtunk múlik minden.